Sziasztok! Én úgy érzem, hiánypótló videót készítek, mert nem találtam sehol neten szívósor leszedést. Mutatom, hogy melyik csavarokat kell. Hátul van 2. Itt oldalt van bent alul egy csavar, ami innen kell kitekerni. Elől van egy csavar. Meg ezen az oldalon ugye a csavarok. És itt még hátul is. Erre jön egy hátulról fölrakható kis fura alakú tartó konzol, amire nagyon kell figyelni. Ezek a vákuumcsövek. Ez az egyik vákuumcső, ez a másik hátulról. Ezt most nem akarom megmozdítani, mert lötyögött, úgyhogy bekentem pasztával. Meg ugye alulról a vákuumcső. Szintén bekentem gyönyörűen pasztával. Hát nem szép, de reméljük elvégzi a dolgát. És természetesen, amikor ki akartam húzni, nekem eltört, úgyhogy meg egy ilyen olajálló gumicsővel lehet helyettesíteni a törés helyén. Most, ha teljesen ki akarjátok venni a szívósort valami miatt, hát akkor ezt a hátsót én azt javaslom, hogy el kéne vágni valahol, és ugyanúgy egy gumicsőt ráhúzni, mert ez egyszerűen nem jön ki ebből a kis házából. Az ott lötyög, fityeg, falsot szív, és nem lesz jó. Viszont van egy felfedezésem, nekem van egy Renault Espace-em is, és ehhez itt is falsot szívott az autó, itt fölül, mind a két elektromos pillangószelepnél, és ehhez a Espace olajszűrő gumia, az egy műanyag házas dolog, az pont jó hozzá. Úgyhogy vettem 2 Espace olajszűrőt, és kivettem belőle a gumit, és beletettem ezekbe a házakba, és úgy húzattam vissza. Úgyhogy sok sikert mindenkinek ehhez, aki belevág. Nem egyszerű művelet, és nem biztos, hogy jó lesz a végeredmény. Nekem az volt a probléma, hogy alapjárat nem szépen ment, hirtelen gázadással ledadogott a motor, úgyhogy elsőnek próbálkoztam a gyertyáknak a cseréjével, meg a trafó cserékkel, és utána jött a fals levegőkeresés. Ezt úgy ellenőriztem le, hogy kihúztam ezt a kis csövet innen, leszettem, és hát szájjal megszívtam. És ha éreztem, hogy valahol enged be levegőt, akkor nem jó a vákuumcső. Más értelmes ötletem nem volt hirtelen, úgyhogy majd most szép lassan, hogyha kiszárad a ragasztó, rakom össze, és kiderül, hogy sikeres volt a műtét.